Sziasztok! Ismét itt vagyunk az idei adventi naptár nyitogató sorozat második részével. Lássuk most, mit rejt a Shrike lovasklubos, illetve a Hachimaz adventi naptár következő 5 ablaka. Elsőnek a Shrike adventi naptár fogjuk megnézni. Ugye a 6. ablakkal folytatjuk, ami itt van. Itt van fönt egy ilyen hosszúkás ablakocska. Mi lehet itt? Egy kutyus, de cuki. Lássuk, hogy néz ki ez a kutyus. Nagyon cuki, nagyon szép, jaj de jó. Igazi realisztikus kis kutyuska, szuper cuki kis feje van, nagyon boldog. Már ő is biztos nagyon várja a karácsonyt. A 7. ablakunk egy hosszabbacska ablak, megnézzük mindjárt, hogy mi van mögötte. Már az ablak nem igazán akar kinyílni. És a következő kerítés elemet rejtette ez az ablak. Ez csak egy darab, még a 4. is valószínűleg valahol itt van elrejtve. A 8. ablakunk egy dupla ablak, egy nagyobb bacska dupla ablak. Na megnézzük, mit rejt. Hoppá, hoppá! Egy kis csikó van mögötte, nagyon jó, szuper! Egy szuper cuki, szürke kis csikót rejtett a 8-as ablak, nagyon édes kis feje van, szuper aranyos ez a csikó. Most már legalább az első lovacskánk nem lesz egyedül, ez a kis csikó csatlakozhat hozzá, hogy együtt várják a karácsony. 9-es ablakunk indúr-pindúr. Mit rejt, mit rejt? Ó, hát egy csontocskát rejt, mert hogy almát már kaptak a lovacskák, de hogy a kutyusunk se éhezzen, ő is kapott egy kis rágcsálnivalót. És a 10-es ablak is egy kisebb becske, lássuk, hogy mit rejt. Ó, ez nagyon szupi jó, itt van pont mögötte a képen, ezt fel lehet akasztani. Majd a kerítés oldalára, és ebbe bele lehet tenni a paciknak az ennivalót, szuper, nagyon jó kis kiegészítő. Folytatjuk a Hachimaz adventi naptárral is, szintén 6-os számtól kezdve, ami egy icipici kis ablakocska lett ezen az naptáron. Lássuk, mit rejt. Ez egy indúr-pindúr pici piros csomagocska, meg nem is tudom mi ez, egy szoknya, egy tütő, egy nyakba való dísz, nem tudom, majd kiderül, hogy hova tudjuk rárakni a kis figurákra, ez nagyon aranyos kis kiegészítő. A 7-es ablak nagyon cuki, a 7-es és a 8-as egy szívecskét alkot itt a naptárunk közepén, meg is nézzük, hogy hogy néz ki, mi van mögötte. Emögött az ablak mögött kis figura volt, méghozzá egy pici maki talán, makinak tűnik nekem. Nagyon cuki kis korona van a fején, és icipici aranyszínű szárnyai vannak. Nagyon édes. Vajon az ő párja lesz a 8-as ablak mögött? Igen, így van, egy másik szuper cuki kis maki került a 8-as ablak mögé. Ők így vannak párban. Nagyon édesek. A 9-es ablakunk itt van lent, egy ilyen kis virág alakú ablakocska. Lássuk, hogy mit rejt. Ó, kaptunk még matricát, még dekorelemeket, és egy sárga, illetve egy aranyszínű kis fészkecskét tele van csillámokkal, gyönyörű szép. Kérem szépen a kis dekorelemekből egy icipici asztalkát, és sok-sok finomságot tudtunk összerakni. Ugye itt van mindenféle süti, forró ital, minden finomság, ami ennek a kis asztalnak a tetejére ráültethető, és a vendégsereg ebből kínálható. A 10-es ablakunk pedig itt van fönt, megnézzük, hogy mit rejt ez az ablakocska is. Hát, az apróság az leesett sajnos, majd kibányásszuk egy másik ablak mögül, de az egyik fő eleme ennek az ablaknak egy újabb kicsi szánkó lett. Nézzük, hogy ezek rá tudnak-e ülni, rá tudnak. Na, tessék, a maki már is szánkózik. Hát ezeket az apróságokat rejtette számunkra a következő 5 ablak az adventi naptárokon. Ezekből nekem a Shrike most jobban tetszik, főleg a kutyus miatt, a kutyus gyönyörű szép lett, nagyon tetszik ez a kiskutya, úgyhogy mindenképpen neki nagyon örülök.
de a Hachima az is nagyon aranyosra sikerült. Írjátok meg nektek, melyik tetszik jobban. Én köszönöm a figyelmet, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!